Fobex Kft. Szerszámok nagykereskedelmével kezdett el foglalkozni annak idején, de már 3 éve, amióta átköltöztünk az új helyünkre, egy kisker szaküzletet is nyitottunk. Az épület az a volt Vasas Művelődési Központ épülete, amit kisebb átalakításokkal alkalmassá tettünk arra, hogy szerszám nagykereskedelmünknek a raktára és irodaháza legyen. Több mint 25 000 cikkelemmel foglalkozunk, a kerti szerszámoktól kezdve az ipari szerszámokon át, autószerelő szerszámokig nagyon sok minden megtalálható a választékunkban. Jelenleg több mint 25 beszállítónk van, és ha csak a nagyker partnereket nézem, akkor közel 1000 vasműszaki szerszámboltnak szállítunk országszerte, de Szlovákia és Románia irányába is elindultunk exporttal. Sikerünk titka talán az, hogy nagyon sok munkával, nagyon sok alázattal, a vevők gondolatainak, óhajainak kitalálásával próbálunk egy vásárlói élményt nyújtani a partnereknek. A jövőbeni célunk a piacvezetői státusz elérése a szerszámkereskedelemben Magyarországon.